Mint történelemtanár, mindig izgalmasnak találom, amikor a múlt eseményei életre kelnek egy filmben vagy sorozatban. A Hunyadi tévésorozat is arra törekszik, hogy megismertesse velünk Hunyadi János életét és korát, de vajon mennyire állja meg a helyét a történelmi tények tükrében? A Hunyadi sorozat középpontjában Magyarország egyik legnagyobb hadvezére és politikai vezetője, Hunyadi János áll, aki meghatározó szerepet játszott a török terjeszkedés elleni küzdelemben. Az alkotók nagy hangsúlyt fektettek arra, hogy megjelenítsék a középkori Magyarország politikai és társadalmi viszonyait, ugyanakkor a művészi szabadság is nyomot hagyott a történeten. Ebben a videóban most azt fogom nektek elemezni, hogy a Hunyadi sorozat történelmileg mégis mennyire hiteles. Tartsatok velem! A film nyitányában az egyik legellentmondásosabb harcszéli taktikát láthatjuk. Hunyadi Vajk dr. Balaton üzemmódra kapcsolva megjed a várfalon látva az érkező törököktől, majd kinyitatja a kaput, hogy Hunyadfalu menekülő lakóit beeressze, azonban velük együtt az összes török bejön Hunyad várába, és Hunyadi János kivételével mindenkit megölnek, elesik Hunyadi Vajk, és percekig nézhetjük, ahogy a leendő törökverő anyját megerőszakolják, majd elvágják a torkát. Ezzel szemben a valóságban Hunyadi Vajk luxemburgi Zsigmond magyar király udvari lovagja volt, akinek a feladata valójában az volt, hogy a király jelenlétében és az ő vezetésével lásson el katonai szolgálatot, és az uralkodó személyes megbízásait teljesítette. Vagyis nem igazán volt olyan sokat Hunyadvárban, és a halála körülményeit sem ismerjük. János édesanyja, Morzsinai Erzsébet alakjáról még kevesebbet tudunk. Egy fennmaradt régi pletyka szerint Zsigmond királytól született János nevű fia, aminek elhallgatásáért Vajk birtokokat kapott, és a gyermek felnevelését kapta feladatul. Ez természetesen valótlan állítás, és közel 100 évvel később kerül elő egy perben hamis tényként, ami alapján Hunyadi Mátyás fia, Korvin János ezzel próbálta igazolni, hogy ő jogos bármilyen nemű címre, rangra az országban, mint házasságon kívül született gyermek, ahogyan arra Hunyadi János is méltó volt. Hunyadi János alakja voltaképp elég ellentmondásos a sorozatban. Harcias ösztönlény, aki mindenbe is beleáll és harcolni akar. Az egészet egy gyerekkori traumára építi a történet, ami voltaképpen kitaláció. A Szilágyi Erzsébetig megtörtént korábbi szerelmi vagy intim viszonyai teljesen fiktív alapokon nyugszanak. A történet, amilyen emberinek próbálja bemutatni, valójában egy szuperember, akit minden nő akar. Szinte minden fontosabb harcban ott van, és bármikor odaront egy királyi tanácsülés kellős közepére, hogy seregkel a török ellen, vagy egyszerűen csak leül a király sátrában, miközben az uralkodó áll előtte. Ezzel kapcsolatban is a következő meglátásom van. A sorozat nyelvezete sokszor eltér még a szépirodalmi, romantizált történelmi alkotások nyelvétől is. Én még annyira nem rónám fel, hogy nem a korabeli magyar nyelven beszélnek a színészek, mert akkor valószínűleg a felét nem értenénk annak, amit a képkockákon látunk. Az viszont különösen zavaró, hogy a nemesek, a magyar főurak egymással tegeződve beszélnek, sőt még az aláfölé rendeltségi viszonyban is oda-vissza tegezik egymást a sorozatban. A királyi tanács ülésén ráadásul csak a tanácstagok vehettek részt. Egy hunyadiféle magyar nemesnek nemhogy semmi keresnivalója nem volt ott a korszakban, de be se engedték abba a terembe, amíg a tanácstagok nem végeztek. Ami ott elhangzott, amilyen döntés ugyanis ott született, ahhoz senki másnak köze nem lehetett. Attól már inkább el is vonatkoztatok, hogy a sorozat jelmezei, ha bár nagyon jól néznek ki, sokkal inkább többségük korabeli ruhák által ihletett jelmezek és nem korhű ruházatok. Az öltözködés ugyanakkor nem fog még levonni a sorozat élvezeti értékéből. Szilágyi Erzsébet fiatalkoráról nem írnak semmit a források. Ismerjük a családja történetét, azt, hogy ő anyaként Hunyadi János halála után miket tesz, de azt nem, hogy előtte hogyan élt és mihez értett, vagy éppen mihez nem. A sorozat voltaképp azt a harcos hősasszony szerepet igyekszik felvonultatni, ahogyan a kortársai is jellemezték őt 1456 után. Erőskezű, határozott és indulatos nő volt, aki jól bánt a pénzzel és kiválóan megértette magát a katonákkal. Luxemburgi Zsigmond cseh és magyar király későbbi német-római császárról tudni lehet, hogy legalább 7 nyelven beszélt és az anyanyelve német volt annak ellenére is, hogy főleg cseh nyelvterületen töltötte a gyermekkorát. A király tárgyaló jelenetei talán pont ezért is komikusak, hogy mindig tolmáccsal jelenik meg a német választófejedelmek az itáliai egyházi méltóságok előtt, és rajtuk keresztül értekezik mindenről. Csupán feltételezni merem, hogy a sorozat így akarta jobban kihangsúlyozni egy-egy tárgyalás fontosságát, hogy szinte kötelező elemként tolmáccsal tárgyalnak, mint napjainkban. Amúgy Zsigmond magyar király a Galambóc ostrománál zajlott csatában jelen volt,
Arról nincsenek korabeli leírások, hogy az őt védő kísérettel személyesen részt vett volna a harcokban. Minden esetre annyi bizonyos, hogy Hunyadi János nem mentette őt meg onnan, ugyanis ő nem volt ott a csatában, és nem is volt Zsigmond szolgálatában ebben az időben. A megmentés Rozgonyi István temesiben feleségének, Szentgyörgyi Cecíliának volt az érdeme, aki hajóval jött a helyszínre a Dunán, és kimentette onnan a magyar királyt, és a saját férjét is. Luxemburgi Zsigmond király feleségét, Cillei Borbálát is láthatjuk feltűnni néhány jelenet erejéig. A sorozatban láthatjuk, ahogy éppenséggel ágyasául veszi igénybe a fiatal Újlaki Miklóst, hogy Cillei Ulrik kényszer szövetségese legyen. Nos, Cillei Borbála királynét a valóságban ténylegesen meg is vádolja Zsigmond király azzal, hogy félrelépett, és ezért az uralkodó száműzte őt az udvarból. Borbálára soha nem tudták rábizonyítani, hogy hűtlen lett volna. A történészek jelenlegi álláspontja szerint ilyesmi nem is történhetett, ez egy koncepciós eljárásnak a része volt. Valószínűleg Zsigmond tanácsosai hintették el azt a rossz pletykát, hogy megszabaduljanak a királynétól, akit egyébként Zsigmond Cillei Ulrik nyomására vett feleségül, és a nő nemesi származású volt, nem uralkodói családtagja. Brankovics Mara, vagy ahogy a szakirodalmakban jegyzik a nevét, Mária Brankovics György szerb despota lánya volt. Galambóc ostrom akkor mindössze 8-9 éves volt, és nagy valószínűséggel, ha életében valaha is találkozott Hunyadi Jánossal, nem volt köztük semmilyen szerelmi vagy intim viszony. Az pedig végképp elképzelhetetlen, hogy egy magyar katona csak úgy meg tudja állítani a szultán feleségének katonai kíséretét. Amikor második Murád szultán feleségül vette Marát, a török uralkodó megvárta, míg a gyermek eléri a nagykorúságát, vagyis megtörténik az első vérzése, csak onnantól kezelte őt az ágyasaként. Az tény és való, hogy nagy befolyással bírt a szultánra, de hogy mégis miért lett a sorozat cselekményében látott szerb despota árulója a magyar királynak és adta feleségül a lányát a szultánnak, az igényel némi történelmi magyarázatot. Brankovics György szerb despota ugyanis, mikor 1427-ben megkapta a rangját a magyar királytól, elődjének le kellett mondania a Zsigmond javára Nándorfehérvárról és Galambócról. György elődje, Lazarevics István halálával a magyar király elvárta Brankovicstól, hogy az egyességet tartsa be, és a török ellenes harcokban a szerbek segítsék a magyarokat. Brankovics azonban nem akart lemondani az odaígért 2 várról, ezért Zsigmond fegyverrel vette be Nándorfehérvárt, és a többi szerb vár azonnal behódolt a magyar uralkodó előtt. Galambóc várkapitánya azonban váltságdíj ellenében volt hajlandó átadni a várat. Zsigmond, mivel ezt elutasította, második Murád szultán a kapitány megkeresésére készséggel kifizette a díjat, és így török kézre került a vár. Vagyis technikailag a vár szerb akaratnak megfelelően nem került magyar kézre, és azt onnantól a törökök védték a szerb érdeknek megfelelően. Ezt a várat akarta 1428-ban Zsigmond megostromolni, amit Brankovics György nem támogatott, és nem is küldött szerb csapatokat a király segítségére. Ez volt annak a jele, hogy György megállapodhatott második Muráddal, valamint a bosnyák király és a havasalföldi fejedelem is azonnal átpártolt a magyar vereség hírére a szultán mellé. Galambóc ostroma egyébként az első olyan ismert csata, ahol a magyar sereg először alkalmazott tüzérséget, nem is akárhogy. A Dunáról oda vezetett hajók ágyúival lőtték a várfalait. Habsburg Albert alakja eléggé pipogya és nagyon gyermeteg lett a sorozatban, ahogy egyébként ábrázolva is van a regénysorozatban. A későbbi első Albert király a valóságban egy tetterős, határozott uralkodó volt, ezzel szemben itt úgy van ábrázolva, mint akinek éppen fingja sincs, hogy mit akar, és tulajdonképpen a házassága is, hogy milyen célt szolgálna. Ehhez már csak grátis, hogy hozzá lett költve még egy hálószobai nehézség is a feleségével, Luxemburgi Erzsébettel. Valahogy a történet erősen azt sugallja, mintha egy Habsburgból nem lehetne sohasem jó magyar király. Pedig a magyar történelem farvízén időnként felbukkantak a magyarság számára kedvező Habsburgok, még uralkodókként is. Albert az egyik közülük. Ehhez képest a történet mélyen merítkezik a 20. század elejé történelmi narratíva Habsburg utálatából, ami inkább a magyar kommunista történelmi emlékezetből lett kiragadva. Az már külön érdekes számomra, hogy a sorozat valamiért az összes külföldi szereplőt úgy ábrázolja, mint valami hatalomméhes haszonlesők tömkelegét, akik folyton a magyarok kárára akarnak valamit elkövetni. Láthatjuk Nagy Pál Gábor alakításában feltűnni Vlad Drakul havasalföldi fejedelmet. Na most engem sikerült alaposan elbizonytalanítani, ugyanis a színészt úgy öltöztették fel, mintha ő lenne harmadik Vlad, akit karóba húzó Vladként ismert meg a történelem. Ezzel szemben Hunyadi János idejében az apja második Vlad volt aktív havasalföldi trónigénylő a történet szerint, ráadásul luxemburgi Zsigmond uralkodása alatt a sárkány lovagrend tagja volt, a neve is ezért volt Vlad Drakul alakban használva. A fiát fogják majd Vlad Tepesnek vagy Vlad Drakuliának, Vlad Drakulának hívni. Megismerhetjük a milánói jelenetben Filippo Maria Viscontit,
Milánó uralkodóját. Hunyadi János a valóságban tényleg járt Itáliában és Visconti udvarában élt néhány évig, azonban arra semmilyen forrás nem utalna, hogy bármikor is intim viszonyt folytatott volna ott bárkivel. Elképzelhető, de bizonyíték nincsen rá. A sorozat cselekményének egyik alappillére, hogy Hunyadi nem kapja meg a felesége, Szilágyi Erzsébet leveleit, és azt sem tudja, hogy született tőle egy fia. A jelenlegi kutatási eredmények azt tükrözik, hogy Hunyadi János sem írni, sem olvasni nem tudott, de még a latin nyelvet sem beszélte, ami Itáliában a közös nyelv volt minden külföldi között. Fia, Hunyadi László 1431-ben született, vagyis amennyiben 1431. októbere, vagyis az itáliai szolgálat megkezdése előtt született az első gyermeke, amire nagy lehet az esély, akkor Hunyadi János a valóságban végig tudhatta, hogy van egy fia. Ráadásul mivel Milánóban élt 2 évig, így 1433-ban nem lehetett jelen Rómában Zsigmond király német-római császárrá koronázásakor sem. Így a sorozat ebben is mulaszt. Minden esetre az érdekes jelenet, hogy Zsigmond Hunyadi Jánostól kér kölcsönpénzt, hogy a koronázáskor hadd szórja azt a nép közé. Amennyire arra próbál utalni a történet, hogy Hunyadi gazdagabb és majdnem nagyobb úr még a magyar királynál is, a valóság ezzel szemben az, hogy Hunyadi János vagyona és a szerzett szímei nem Zsigmondtól, hanem főleg a későbbi királyoktól erednek. Zsigmond mellett csupán udvari lovag volt. Vitéz János alakja ugyanakkor nehezen kétségbe vonható. A horvát származású egyházi méltósága a zágrábi püspökségnél lett pap, arról nem tudni, hogy a Bécsi Egyetemen kívül járt volna külföldön, főleg Itáliában, minden esetre annyi bizonyos, hogy Hunyadi, Vitéz Jánost a királyi udvarból ismerhette meg és kérte fel később fiai nevelőinek. A helyszínek ábrázolásával 2 fontos észrevételem lenne, ami sajnos nélkülözi a korabeli viszonyokat. Amikor Hunyadi János udvari lovag lesz és kiképzést kap, a helyszínről süt, hogy 19. századi erődítményfalakból áll. Ez ugyanis a komáromi erőd és semmi köze a középkorhoz. A másik a háremhölgyek körlete. A háremhölgyeknek nem volt külön medencéje, amiben úszkálhattak volna. Az, ahogyan viszont ápolták magukat, kikozmetikázták őket a szultán ízlésének és az akkori egészségügyi elvárásoknak megfelelően, az még viszonylag hitelesnek mondható. És ha már a háremhölgyekről esik szó, az egyik erdélyi lány gyermeket szül a szultánnak a történetben, de belehal. A fiút Mara nevezi el Mohamednek a cselekmény szerint, és magyarul tanítja. Ez a gyermek nem más, mint a későbbi második Mehmed, vagy Mohamed szultán, aki méltán kapta a hódító Mohamed nevet. Nos, a valóságban Mara tényleg a nevelőanyja volt Mohamednek, viszont a gyermek édesanyját Hima Hatunnak hívták, és vélhetően oszmán, szerb vagy görög gyökerekkel rendelkezett. Mohamed viszont gyerekkorától fogva folyékonyan beszélt szerbül, ami Brankovics Marának köszönhető. A sorozatban ez úgy jelenik meg, hogy a gyermek magyarul tanult. Mohamednek ráadásul a valóságban ugyanattól az anyától még egy nővére és egy húga is született. Szóval nem egyedüli gyermeke volt az édesanyjának. Ezt a listát nyilván lehetett volna tovább is folytatni, ám ha ezeket a történelmi csúsztatásokat nem vesszük figyelembe, a Hunyadi egy szórakoztató fantasy tévésorozat felnőttek részére. Jó drámaisággal, látvánnyal és akcióval fűszerezve, ami sokkal inkább egy regénysorozat tévéfilmsorozatbeli adaptációja, mint sem a történelmi alakok tetteinek valóságreprezentatív feldolgozása. Ez nem is várható el tőle. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövesse minden közösségi oldalon Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatorna tagsági felületen keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megteltitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!